Szia, Jóhi! Szia, Marian! Hát de rég beszéltünk. Rég? Vagy nem olyan rég? De ha megfigyelted, minden videót kb. Majdnem így kezdünk, hogy jaj, de rég beszélgettünk. Ami persze nem igaz, mert... A múltkorihoz képest nem annyira rég. Ez igaz. Ez igaz. És most úgy gondoltuk, hogy akkor megint beszélgetünk. Szerintem csapjunk bele a közepébe, mert hogy előjött egy olyan téma, ami főleg a te világodat pingelte most így meg, az utóbbi napok, 1-2 hét történése. Maradjunk 3 hétnél. 3 hét, legyünk konkrétak szerűen. Legyünk konkrétak. 3 hét, de ha belegondolok, akkor szerintem ez egy ilyen, amióta az eszemet tudom, azóta a világomban lévő téma, ez a választás, és annak az eredményei és kifutása, és az ehhez társuló matek az, amit ma hoztunk nektek Mariannal. Tehát, hogy ki mi alapján választ, ha választ, és hogy mi az, ami visszafogja a választásaiban, hogy hozza meg a választásait, és alapvetően miért nem mer választani, mert hogy fél esetleg a változástól, úgyhogy szerintem ez egy hatalmas nagy téma, amivel lehet menni. Egy hirtelen egy pillanatra vissza is dobnám a kérdést neked, Marian, hogy te hogy választasz? Miből választasz? Mi alapján választasz? Milyen minták alapján választasz? Jó, ez a felsorolás, ez jó, épp azt akartam mondani, hogy attól függ, milyen helyzetben vagyok. Sokszor észreveszem magamon most már, hogy néha hozott minták alapján választok, valahogy még ha nem is mondom ki, vagy gondolom szó szerint, hogy adott helyzetben mondjuk anyukám mit választana, vagy mit csinálna, vagy mit reagálna, de mégis valahol az jön, hogy mi az, amit én láttam a családban, hogy adott helyzetben mit kell választani. Aztán azért mostanában már sűrűbben előfordul, hogy választok a magam örömére, a magam kedvére, amikor azt tudom mondani, hogy ezt azért választom, mert ez nekem jó, mert hogy ez örömmel tölt el, vagy jó kedvel, vagy megelégedettsége, vagy bármivel, vagy mert valamit tetszik. De azért alapvetően én is azt látom magam körül, hogy sokan még mindig a régre, a múltra, különböző mintákra alapozva választanak. Mert fel kellene ismerni azt, hogy mindig lehet mást választani, mint amit eddig. És egyébként meg alapvetően, ha belegondolunk, akkor az egész életünk csupa apró választásokból áll, szerintem. Tehát attól kezdve, hogy reggel kinyílik a szemem, választhatok, hogy most fölkelek, vagy nem kelek föl. Választhatok, hogy lenyomom még szundira az órát, vagy nem szundiztatom. És ezek már annyira szerintem ilyen rutinszerűen jönnek, hogy észre sem vesszük, hogy minden egyes pillanatban, amit csinálunk, amit gondolunk, az valahol egy választás. Nem? Abszolút, igen. Tehát folytatnám a reggeli rutint, hogy melyik bögréből iszod a kávét. És hogy most, mit tudom én, eddig mézzel ittad, akkor most kipróbálod az édesítővel, vagy édesítő nélkül, vagy most egy másik kávét próbálsz ki. Tehát, hogy ezek is ilyen választások, ami lehet, hogy nem akkora hatással van az életedre, mert hogy nem egy ilyen nagy kaliberű választás, de mégis ott van. És azért hoztuk ezt a témát, mert szerintem zseniálisan jól lehet látni ennek az ívét, hogyha az ember elkezd visszatekinteni egy picikét, hogyha mondjuk elmész egy ruhaboltba a barátnőddel, mert szerintem ez mindig egy ilyen, vagy a barátoddal, teljesen mindegy, hogy mi alapján választasz mondjuk egy ruhát, de kinek mi érted így. Hogy voltam esetleg te ilyen szituációban, Maria, hogy elmentél a ruhaboltba, és ilyen egyenpólót választottatok, vagy egyenruhát választottatok. Bennem azért volt már ilyen, hogy egyenpóló, egyenruha, egyencipő,
mert hogy a másiknak a lelkesedése annyira vitte a te lelkesedésedet, és így ráültél kvázi az ő kis, nem tudom, motorkájára, a vonaljára, így a vonatjára, és így mentél vele. És mire hazaértél, addigra már így 300-szor meggondoltad magad, hogy úristen, minek vettem meg ezt a cuccot? Tehát, hogy így nem is kellett volna, nem is tetszik. Csak egyszerűen elvitt az ő lendülete. Igen. És akkor van a másik oldal is, amikor mondod, hogy tök jó, mert hogy mégis egy jó választás volt. De aztán így próbáltam ezen gondolkodni, hogy az emberek miből hozzák a választásaikat, és ahogy te is mondtad, van egy ilyen standard minta, amiből működünk, és hogy ez a minta akár a évtizedek alatt kialakult kis szokásaink mintája, és az egy ilyen napi rutinná vált. De hogy én ezt tovább pörgettem, azon kattogtam, hogy egy választást hogy tudunk még létrehozni. És jött egy következő, hogy néha azért hezitálunk, ha maradunk ennél a barátnős példánál, a cipővásárlás után elmentek, mondjuk ebédelni, és tolja előtted a kis tálcáját, és így hezitálsz, tehát hogy a legjobb, a legtökéletesebb, a legfinomabb ételt akarod kiválasztani, és addig hezitálsz, hogy mire odaérsz a kasszához, vagy ahol kérni kell, akkor becsattan a világodba az, amit a barátnőt kért, és akkor azt mondod, jó, akkor 2, tehát akkor 2 kérünk, tehát pont ugyanezt, és egyszerűen itt meg maga a választásnak az a lényege, hogy addig molyolsz fejbe, tehát addig mész a kikövetkeztetésekkel, a kilogigázással, és lehet, hogy mondjuk az ételnél nem a legjobb példa, de hogy hányszor van olyan, hogy nem mersz választani. Mert hogy félsz attól, hogy felelősséget vállaljál bármiért is, tehát az ételnél azért nem egy akkora kaliberű történet maximumot hagyod a tányérodon, jobb esetben ott hagyod, hogyha tényleg nem ízlik, tehát hogy nem tolod le a torkodon, meg na, szent választás, a szent választás, akkor ezért meg kell enni még ezt is, amit választottam. Tehát, hogy ennek is van szerintem egy ilyen energiája, hogy így is bele tudunk csúszni egy ilyen választásban, ami végül, ha belegondolunk, nem a mi választásunk volt valóban. Tehát, hogy itt van egy ilyen egy kicsit azt mondhatom időkorlát, hogy hol hezitál az ember, és hol nem választja azt, amit valójában ő szeretne, és annyira örültem, amikor azt mondtad, hogy igen, hogy mi a te örömforrásod, amiből te választasz. Mi az, ami téged lelkesít, amire a tested is bemozdul, amitől ilyen nagyon-nagyon lelkes leszel. A másik, ami szerintem így nagyon összekapcsolódik a választás témakörével az, hogy így megnézni azt, hogy tényleg a szüleid hagytak-e választani, vagy egyszerűen azt mondták, hogy ez lesz fiam, lányom, fuk, pont ezt fogod csinálni. Tehát, hogy annyira el voltál távolodva saját magadtól, a saját lényedtől, a saját létezésedtől, a saját örömöttől, és megszoktad azt, hogy mindig megmondták, hogy mit kell csinálni, ebből adódóan eszedbe sem jut, hogy magadra hangolódj, és abból válasszál, ami neked valóban örömet okoz. Úgyhogy ez is szerintem egy ilyen minta lehet, amiből így erre is érdemes ránézni, hogy basszus, most kinek a mintájából választottam, vagy miért nem merek választani, mert egyszerűen van egy ilyen lenyomatom, hogy én nem választhatok, nekem nincs jogom választani, nekem soha nem osztottak lapot, vagy hát mindig osztottak lapot, de hát pont olyanokat, amit én nem kértem. Tehát mindig a 2-est kaptad a, mit tudom, francia kártyából, aztán varázsoljál ezzel valamit. És meg így majoltam tovább a napokban, hogy egy választás meghozatala előtt mi megy végig bennünk, hogy a választás az alapvetően valami mást hoz létre. Nem mindig azt mondom, hogy újat hoz létre, valami mást. Mert hogyha egy másik bögréből hozol be a kis kávédat, akkor az mégis egy másik. Lehet, hogy ugyanazt a kávét iszod, de egy másik bögréből. Hogy mekkora tétje van a választásainknak, vagy miért nem merünk választani, mert hogy az a választásunk eredménye, az mit fog generálni az életünkbe. Tehát, hogy hol kezdjük el már maga lebeszélni magunkat arról, hogy ezt ne válaszd, mert kimozdít a komfortból. Tehát, hogy én ebben hezitáltam, hogy hányan félünk attól, hogy a választásaink következménye az akkora lesz, hogy nem tudunk vele megbirkózni. És inkább mindig csak kicsit választunk, vagy eddigiekhez képest egy icipicit mást.
És ez volt így a világomban, hogy mi van akkor, hogyha valamit választani kell. És a választásainknak van mindig egy következménye, és hogy tudunk, mert hogy vannak olyan helyzetek, amikor választunk, és annak van egy következménye, hogy azért merjük-e vállalni a felelősséget. És nagyon sokszor azért nem mernek az emberek választani, változtatni, mert hogy annak lesz egy következménye. És inkább maradnak abba a létezésben, be vannak, mert a következménytől félnek. Egy-egy választás nagyon sokan azért nem hoznak meg, mert akkor a félelem van ott, hogy úristen. És így egy kicsit a saját példámat behozva, én ugye az elmúlt 3 hét leforgásában én választottam egy tanfolyamot, aminek a szála pont ezekre épült rá, hogy mi alapján választottam a tanfolyamot, ki alapján választottam a tanfolyamot, az én választásom egy szabad választás volt, vagy egy kényszer, egy prés, amiben igazából én préseltem bele magam, hogy akartam én azt a tanfolyamot. Valóban, tehát ez az akarás, hogy kívánta-e a lényem, örömmel töltötte el ez engem, ez a tanfolyam, örömmel töltött volna el ez a tanfolyam. Akartam én ezt valójában. És úgy, ahogy így ment a tanfolyamhoz képest volt még 3 hét, és folyamatosan a világomban volt az, hogy szeretném én ezt. Vonzza a testemet, ott szeretnék-e lenni, és azért van választás és választás között különbség, hogy ezt végig kell csinálnom ahhoz, tehát hogy nem tudom, hogy Marian tanulmányaid alatt volt olyan, de hogy azért nekem a főiskolán volt 1-2 olyan, maradjunk annyiban, vizsgám, amit meg kell csinálni, hogy eljuthassál a diplomáig. És lehet, hogy lövésed sem volt hozzá. Nem szeretted, nem akartad, de van egy olyan helyzet, amikor meg kell csinálni. Hogyha szabad választás van, és ha szabadon választasz valamit, mondjuk akár egy tanfolyamot, hogy elmész, tényleg hihetetlen fontos megnézni azt, hogy mi az az energia, ami mozgatja ezt, hogy örömből választod, lelkesedésből választod, tudod, hogy miért választod, vagy akár a választásaidnak a lépései, akár egy ilyen tanfolyam elvégzése hozzásegít ahhoz, hogyha most maradunk itt például a diplománál, hozzásegít ahhoz, hogy egy valami más tanulmányt tovább folytathassál. És ezt is szerintem így tök jó így megnézni. Na és hát így a 3 hét leforgás alatt szerintem egy ilyen, nem is tudom, milyen fent élményeket éltem meg ezzel kapcsolatban, amikor így rájöttem, hogy például nálam gyerekként, és itt is mennyire összefügg ezzel a választással, gyerekként az én tapasztalatom az volt, hogyha valami választás, mert a szüleim választottak olyasmit, hogy apukámat behívták katonának, és anyukám meg azt mondta, hogy akkor visszaköltözünk Lengyelországba a nagymamához, az anyukámnak a választása volt, és ez egy változást generált. És nekem az volt a mintám, hogy ha valami változás történik az életemben, valaki hoz egy lépést, annak az eredménye, az rám nézve mindig balul sül el. Nekem volt egy ilyen beszűkült nézőpontom, vagy egy olyan nézőpontom, ami nagyon be tudott ezzel kapcsolatban fixálni, hogy a változás és a választás egyenlő a traumával. Azzal, hogyha valami nagyot választok, vagy ha valami komforton kívülit választok, akkor nekem annyira beborítja a valóságomat, hogy utána tényleg nem azonnal kapaszkodok az életemért, de hogy próbálom azokat a fix pontokat keresni, azokat a mankókat, azokat a stabilitást visszaadó kis nem tudom, dolgokat választani, amitől úgy újra magamra találok. És ez olyan szépen megmutatta magát így a 3 hét alatt egy-egy választás kapcsán, hogy választottam egy tanfolyamot, ami aztán tényleg nagyon-nagyon sok mindent indított be, hogy
hogy választ az ember, vagy hogy nem választ, és hogyha választ, akkor miért nem akarja azt végül, meg hogy milyen változástól való félelmem van. Illetve a másik, ami nekem nagyon szépen megmutatta magát, hogy mi van akkor, hogyha hozol egy választást, valamire igent mondasz, és hogy utána meggondolod-e magad. Meggondolhatod-e magad. Mondhatsz rá mégis nemet. Mert lehet, hogy az ott, az táplálóbb, hogyha mégis azt mondod, hogy most ezt nem választok. Mint az, hogy valami olyasmibe teszed bele magad, ami utána akár hosszú távon nem azt fogja eredményezni. Tehát, hogy hányan nem merik meggondolni magukat, hányan nem merik azt mondani, hogy lehet, hogy még tegnap előtt igent mondtam erre, de ma nemet mondok, mert bármi történhet egyébként az alatt a 2 nap alatt, ami miatt a választásodat mássá alakítod, valami más jelenik meg a világodban. És hogy tényleg mi kellene ahhoz, hogy ne féljünk a változástól így is, de hogy egy-egy választás megváltoztatása is nem félelmetes, hogyha mégis azt érzed, hogy amikor változtatsz, és valamire nemet mondasz, az adja meg azt a lelki békét és örömöt, ami valójában akkor, amikor igent mondtál, nem jelent meg. Ez nem tudom, hogy mennyire ment át, Marian, de hogy így... Teljesen, nagyon bele tudtam élni magam. Nem is tudom, hogy miért. Sose volt ilyenben részed, úgy érzem. Soha. Úgyhogy így én nagyon hálás voltam ennek a 3 hétnek, mert annyi mindent mutatott meg nekem, hogy hol tudunk eltérni magunktól, hol tudunk eltávolodni a saját belső igényünktől, a saját belső lelkesedésünktől, az örömünktől, attól nem szeretem ezt a szót használni, szükséglet, de mégis valamiért ott van, hogy mi az, ami minket belül húz, amire azt mondom, hogy igen, hogy mégis ezt szeretném választani, és mennyi befolyásoló tényező lehet itt, amire az ember nem is mer gondolni, de szerintem azért érdemes ezekre ránézni, mert ha hezitálsz, mondjuk egy döntés előtt, tehát akár egy munkahely előtt, akár maradjunk a cipőnél, vagy bármi előtt, akkor, és nem érted, hogy az életed folyamán miért mindig ugyanabba a kerékbe mész, mindig ugyanaz a vágyat van, akkor érdemes azt megkérdezni, hogy oké, na akkor álljunk már meg itt egy pillanatra. Mi van itt? Mi ez, amiért nem tudok választani? Mi ez, amiért állandóan megakad? Vagy amikor választok, akkor mégsem az történik meg, amit alapvetően egy választás hozna. Tehát, hogy nem vagyok lelkesebb tőle, nem vagyok boldogabb tőle, nem viselem a cipőt, amit vettem, az egyen cipőnket a barinővel, tehát, hogy érdemes ezekre ránézni, hogy vajon egy választást miből hozunk, mi az energiája, és egyszerűen tudni azt, hogy wow, ez a kicsit így lebuktatni magunkat, basszus, hát mindig így csináltam. Jó, szeretnék ezen változtatni? Itt és most. Szeretném ezt megfordítani? Itt és most. Szeretnék valami teljesen másból működni? Abból működni, hogy én hogy szeretnék változtatni? Igen. Ha igen, szuper, mert onnantól kezdve, hogy hoztál nem csak egy elköteleződést, hanem egy energetikai választást, egy változtatást hoztál ott létre, hogy eddig ebből működtem, és akkor itt most nyomtam egy stop gombot, állj, újra tervez, eddig mentem balra, vagy jobbra, teljesen mindegy, most választok egy másik útvonalat. És akkor azt nézzük meg, hogy az működik nekem. Mert ha megnézed, hogy az életed kapcsán a választásaid és a változásaid kicsit nehezebben mentek, vagy igen, még eszembe jutott valami, tehát kicsit nehezebben mentek, vagy egyáltalán nem mentek, valamiért nehézkes volt, akkor érdemes ezekre ránézni, hogy a szüleid hogy választottak, miből választottak. Ha ők választottak, akkor annak a lereagálása, mint gyerekként, te hogy élted meg? Mi volt az a fonal, ami utána indukálta az, hogy választás egyenlő
trauma, dráma neked, és inkább maradjál a biztonsági zónádon belül, mert akkor baj nem történhet. Tehát, hogy ezekre egy picikét úgy ránézni, hogy felgöngyölíteni. Illetve az, amíg az eszembe jutott az előbb, egy ilyen pillanatra bejött a fejembe, hogy és van olyan, amikor egy választás hihetetlen diszkomfortot okoz. De mégis azt érzed, hogy ha azt meghozod, túl van a komfortodon, túl van mindenen, és azt is mondhatnám, hogy nem összenyom, de mégis érzed azt a belső erőt magadba, hogy ezzel most átmegyek, akkor ide nekem az oroszlánt. Leküzdöttem mindent és mindenkit, de igazából ilyenkor a magadat és a saját határaidat és a korlátaidat ugrod meg. De hogy lehet, hogy ez a választás, amit ott létrehoztál, az nem annyira könnyű és nem annyira teres, de mégis érzed belül, hogy az neked a világodat fogja szétrobbantani. És nem lesz kérdés az, hogy valójában neked ott a helyed egy tanfolyamon, vagy ott a helyed egy új munkahelyen, vagy ott a helyed egy új cipőben valahol, egy random mondjuk, de hát, hogy így ez olyan szépen meg tudja mutatni magát. Hát, az én sztori most ennyi volt. Hát itt gondolatokat tudok erre ráfűzni, mert tökre értettem, és átjött, amit mondtál, és közben így följött bennem egy-két kép saját tapasztalatokból, saját megélésekből, nem is csak gyerekkoromból, hanem így felnőtt koromból is, hogy ez a választás nálam például nagyon sokszor egyfajta félelmet generált. Tehát, hogy az a fajta félelem jött elő bennem, amikor választanom kellett mondjuk két dolog között, hogy mindegy melyiket választom, de akkor a másikról lemaradok. Mert az volt bennem, hogy ez a választás, ez onnantól kezdve be lesz fixálva, az egy megmásíthatatlan, az egy végleges dolog, holott most már tudom, hogy bármikor választhatok mást, és semmivel nem leszek rosszabb, hogyha mondjuk ma választok egy tanfolyamot, és lehet, hogy 2 nap múlva az jön, hogy nem, valahogy mégsem hív ez engem most, és még van időm mondjuk visszamondani, vagy nem tovább lépni, és ebben nincsen semmi ciki. Egyszerűen saját magam miatt választani, és itt, amiről már itt volt szó, hogy a saját magam öröme, vagy lelki béké, vagy megnyugvása, vagy hívhatjuk más bárhogy, de hogy egy választás az nem egy kőbevésett dolog, hogy annak akkor onnantól kezdve úgy kell lenni, de nekem el kellett telni egy jó pár évnek, amire erre így rájöttem. És ilyen nagyon szemléletes példa nekem az, hogy ugye van az a bizonyos kék és sárga színekben pompázó svéd nagyáruház, ahol ugye van egyfajta étel az étteremben, a húsgolyók, ami tipikus, tradicionális, és ezért az ember, amikor oda megy, és mondjuk ott ebédel, akkor így az van benne, hogy hát mi más tennénk, hát nyilván a húsgolyót fogom választani, mert ott azt kell enni. És akkor évekig volt ez, amikor ott kajáltunk, hogy hát mit eszel? Hát, hogy jó. És akkor amíg álltam sorba egyszer, és így igazán megnéztem a pultot, hogy te itt van még egy csomó minden más. És vannak jobbnál jobban kinézők, és saláta, meg sütike, meg nem tudom. Na, és akkor jött az, hogy hát azért akkor meg kéne kóstolni valami mást. Na jó, de hogyha más választok, akkor nem eszem húsgolyót, de én azt szeretem. De és akkor jött ez a dilemma megint, hogy az a fajta félelem, hogy oké, most nem ezt választom, most eszek más, de akkor nem ehetem azt, amit egyébként szoktam. És sokáig nem fordult meg a fejemben, hogy oké, ez most egy alkalom, mi lenne, ha csak most választanék egy másik kaját, és legközelebb, ha akarok, megint ehetek húsgolyót. Érted? Tehát, hogy itt, hogy amíg ez letisztul, hogy nincs igazából veszteség szerintem ebben, csak egyszerűen maximum megtapasztalás van. De mondom, nekem ez nagyon sokáig volt, és a másik dolog, ami eszembe jutott ezzel kapcsolatban, az egyik a félelem, a másik meg az, hogy miért kell nekem választani, miért nem lehet mindegyiket. Mondjuk, amikor elmegyek a barátnőmmel mondjuk a ruhaboltba,
és találok egy pólót, ami tökre tetszik, és ott van 5 féle színben, és nekem mind az 5 tetszik. És akkor jó, hogyha most abból indulok ki, hogy megengedhetem mondjuk, hogy megveszem mind az 5-öt, mert legyen mind az 5-ből, és akkor de jó, mert igazából nem kell választanom, hogy melyiket veszem most meg, viszont otthon, amikor majd sorra kerül, hogy öltözködök, akkor otthon kell választanom, hogy melyiket vegyem föl. De ott van a tudat, hogy tehát hogy birtokolom mind az 5-öt, és bármikor, bármelyiből választhatok, vagy pedig jön az, hogy oké, mondjuk én most csak egyet akarok venni, de akkor melyik legyen az az egy? Hogy döntsem el, hogy az 5-ből, ami nekem nagyon tetszik, melyik legyen az az egy? És akkor az ember elkezd mérlegelni, hogy ha ezt veszem, akkor mondjuk ez jó, mert ez fekete, ezt mindenhez föl tudom venni. De ez a májva színű, ez sokkal jobb. De azért az kötöttebb. És akkor jönnek ezek a töprengések, és ezek megint ilyen sok kis apró választás, és sok apró, nem is tudom, talán ezek is ilyen apró komfortzónából való kilépések. Szóval, hogy de igazából, hogyha ezt utána én leredukáltam arra a szintre, hogy oké, hány pólóra van most szükségem? Egy pólóra. Oké. Szeretnék egy olyan pólót venni, amit több mindenhez föl tudok venni, tehát több módon tudom hasznosítani, vagy egy olyan pólót szeretnék, amire én ránézek, és azt mondom, hogy beleszerettem a színébe, és nekem ez kell. Tehát, hogy praktikusság alapján választok, vagy tényleg csak úgy, hogy lehet, hogy nincs is igazából szükségem arra a pólóra, de tetszik. És akkor úgy döntök, azt választom, hogy én ezt megveszem. És nem tudom, hogy neked vannak-e olyan holmiaid, szerintem biztos nincs, amit ilyen lelkesedésből megvettél, és soha nem vetted utána föl. És ott csücsülnek a szekrényben. Amíg aztán ki nem szanálod, mert mire fölvennéd, addigra rájössz, hogy már vagy kifogytál belőle, vagy kihíztad, vagy már nem olyan divatos, vagy már nem tetszik, és akkor de tök jó, hogy választottam egy olyan pólót. Én nekem így visszatérve, nekem többféle hóbortos választásom van, vagy volt így a ruhák tekintetében. Én többször futottam bele abba, hogy ez nagyon tetszik, nagyon-nagyon tetszik. Fölvesszük, aztán Isten, minek vettem ezt meg? Ez biztos, hogy nem én akartam ott megvenni a boltba. Tehát, hogy vagyok annyira érzékeny, hogy így másnak a gondolatait is le tudom szipkázni az éterből, és így landol a fejembe. Szerintem lehet, hogy nálad is van ilyen. Így is vásároltam, és nem értettem, hogy sose volt sárga póló. Sose. Hát most már van egy. Azóta se volt rajta. Tehát, hogy így, nem is, bocsánat, 2, tehát egy 2 ilyen bepróbálkozásom volt, és egyetlen egyszer nem volt rajtam. És nem értettem még akkor, hogy minek vásároltam ezt meg? Tehát az, amikor hányszor vásárolunk más helyet, mert annyira éberek vagyunk, tehát hogy érzékeljük azt, hogy valakinek ez a sárga nagyon tetszett, és hogy hozzányúlsz a ruhát, felveszed, és hát ezt viszem. Nem mindegy, hogy nem áll jól a hajadhoz, tehát nem a te karaktered, nem a te mintád, nem a te mindegy, elvisszük, hazavisszük, aztán utána konstatáltuk, hogy barátom, te hogy jöttél vele. Úgyhogy én így is vásároltam, meg vásároltam úgy is, hogy ha mondjuk 2 póló között hezitáltam, megvettem mind a 2-t. Ja, az alap. Igen, de hogy azt hordtam többször, amiben beleszerettem. Tehát, hogy a válasz. Igen, tehát, hogy így megvan rá a válasz. Tehát, hogy ez az, amikor úgy mondhatom azt, hogy visít a ruha, hogy vigyél haza. De csak engem vigyél haza. Tehát, és ez is oké, hogyha többet viszel haza, hogyha mindegyik visít, de hogy ez szerintem egy ilyen zseniális, mondhatom azt, hogy eszköz lehet arra, vagy egy ilyen nagyon meg tudja segíteni, vagy ki tudja könnyíteni a választásainkat, hogyha így egy kicsit magunkra tudunk hangolódni, meg az örömünkre, hogy most tényleg melyik az a ruha, amiben én beleszerelmesedtem. Mi az a ruha, amiért bejöttem ebbe a boltba, vagy mi az a választás, vagy mi az a teljesen mindegy, mi az az étel, húsgolyó, vagy nem húsgolyó, tehát hogy akarom én ezt. És köszönöm ezt a sárga-kék üzletláncos példát, mert én nagyon hálás tudok lenni ezeknek az üzletláncoknak, hogy
teret biztosítani arra, hogyha most megveszel valamit, és mégsem. És itt ez mekkora, hogy ha mégsem tetszik, akkor x napon belül visszaviheted. Mert miért ne? Így van. És most nem a kenyéről beszélek, mert azért az ember vesz egy kenyeret, akkor azt nem fogod hogy hát, ups, mégsem ezt a kenyeret akartam 2 nappal ezelőtt venni. Tehát, hogy így én nagyon-nagyon örülök annak, hogy teret engednek annak is, van akkor, hogyha meg tudod változtatni, és mekkora egyébként az, hogy így üzletileg is bemerik ezt vállalni, hogy esetleg nem azt a terméket fogod elvinni, visszahozod, és vissza kell adni a pénzt, vagy le tudod vásárolni, kinél mi az üzleti szabályzatban belefoglalt, nem tudom, áru visszacsere, vagy nem igazán értek hozzá, de hogy szerintem ez mekkora szabadságot tud adni az embernek, hogy megadja a választás lehetőségét, és a változtatás lehetőségét. És mi kellene ahhoz, hogyha mi is mernénk, azt mondom, ilyen sárga-kék üzletlánc alapján működni, de hogy mégis megadnánk-e magunknak azt a könnyebbséget, és azt a szabadságot, hogyha valami mégsem tetszik, akkor azt ne válasszam, és hogy ne bántsam, mert itt ez jött még be, hogy ne bántsam magam amiatt, hogyha valamire nemet mondok, az nem egy rossz választás volt, nem kell minősíteni, az csak egy nem. Tehát, hogy és erről lehet, hogy beszéltünk már, hogy az igen és a nem mennyire személyes, hogy egy a szent választás, és akkor az igennek akkora ereje van, hogy szegény nem, ott mellette összehúzódik. Pedig ugyanolyan egyenértékű, ugyanúgy, az is rólunk szól. És a nem, az csak nem. Az igen, meg igen. Tehát, hogy nem kell jelzéssel, minősítéssel felruháznunk azt, hogy ha azt választom, hogy most mégsem megyek el egy tanfolyamra, ha most nem veszek meg egy pólót, akkor ilyen-olyan, amolyan vagyok. Nem kell minősítenünk magunkat ahhoz, hogy azt választhassuk, hogy nem, és nem kell bántanunk magunkat azért, mert azt mondjuk, hogy nem. Hisz az is, ahogy mondtad, ez csak egy tapasztalás, ez csak egy megtapasztalás. És hogyha belegondolunk, hogy ezek a megtapasztalások kellenek ahhoz, hogy haladjunk az életben, akkor miért tesszük ezt mindig jelentőségtelője? Ha csak egy nem. Igen. Még az jutott ezzel kapcsolatban eszembe egy vége felé, hogy az is mekkora dolog, hogy amikor ráébredsz arra, hogy ha meggondolhatod magad, mondjuk visszavihetsz egy árut, mert meggondolod, hogy nem kell magyarázkodnod. Igen. És ezt elfogadni, mert nagyon az van bennünk, vagy volt, hogy ha meggondolom magam valami kapcsán, akkor nekem azt meg kell magyaráznom valakinek, hogy én most miért gondoltam meg magam. Megbeszélek egy találkozót, de valamiért az jön, hogy mégse akarok most, mert akár. És akkor meg kell magyarázni, hogy te ne haragudj, nem miattad, mert ott is szeretlek, de most valahogy így, szóval, hogy igazából nem kell magyarázkodni. Igen, ez is a kék-sárga bútorból. Igen. Tehát, hogy ott van, figyelj, semmi gond, meggondoltad magad, visszahozod, becseréljük, visszafizetjük, ahogy döntesz, amit választasz, mert választhatsz, hogy mit szeretnél, és nem vagy attól rossz először is, hogy visszahoztad, mert miért ne gondolhatnád meg? És nem kell magyarázkodnod. Mi elfogadjuk, meggondoltad magad, kész. Igen, ez jutott az eszembe, hogy miért nem merünk nemet mondani, vagy miért jön rögtön az érzet, hogy magyaráznom kell valamit. Mert nem akarom a másikat megbántani, nem akarom, hogy neki fájjon, nem akarom, hogy neki rossz legyen, nem akarom, tehát hogy akkor mennyi magyarázatot kell kreálnunk ahhoz, hogy csak egyszerűen kinyilváníthassam azt, hogy nem szeretnék valamit. Tehát, hogy miért kell úgymond még egy ilyen hátszelet mögé raknunk, hogy
hogy a választásom igazolásához ezt az érzelmi cunamit még kell mellé raknom, mert nem szeretném, mert nem jó, mert blablabla, hát hány ilyen van, tehát azért maradjunk annyiba, szinte mindenki ki tudná ezt a hézagot itt pótolni, de hogy szerintem ez a megbánás, vagy megbántódás is meg lehet előzni, hogyha újra visszaveszem ezt az igen-nem témakörét. Hogyha bele tudom rakni abba a példába, hogy ha meghívnak mondjuk engem vendégségbe, és nemet mondok, nem a társaságra mondok nemet, hanem most, itt és most nem szeretnék elmenni. Teljesen mindegy, hogy miért. Tehát ez amikor így az igen-nemet nem kell felruháznunk valamivel. Tehát nem kell személyesre vennünk azt, hogy én most. Te azért nem jöttél el, mert nem szeretsz minket. Nem erről van szó. Én egy ilyen banális példákat is szoktam mondani, hogy elmész a cukrászdába, és ott van 3 torta, akkor nem a cukrászdára mondasz nemet, amikor nem választasz egy süteményt, hanem csak a csoki tortára, meg a poncsra, meg a kókuszra mondod azt, hogy köszi, most nem. És egyik sem sértődik meg. Se a cukrászda, se a sütemények. De mi kis emberek mit csinálunk? Jön a kis... És jönnek. Nem szeret, már nem vagyok fontos, nem akar velünk lenni, megsértődött, biztos megbántottuk. Most csak nem, ennyi. Oké. De lehet, hogy majd ezt is egyszer feldobjuk, és kicsomagoljuk ezt a témát. Azt akartam mondani, hogy szerintem most annyira így fűzzük, hogy szerintem folytassuk ezt a beszélgetést, és ezt kezdjük el kicsomagolni, mert szerintem ez is egy nagyon jó téma, hogy a nem, és ami mögötte van, és ami körülötte van. Hogy merünk, nem merünk, ha nem merünk, miért nem merünk, hol vagyunk benne mi. Egy kicsit kapcsolódik a választáshoz, de hogy szerintem erről beszélgessünk legközelebb. Jó? Örömmel, Marian. Köszönöm a mait. Én is nagyon szépen köszönöm. Azért tanulságos volt szerintem, úgyhogy folytatjuk. Oké, jó van. Csodás napot nektek. Sziasztok! Hello. Szia, Marian. Sziasztok! Sziasztok!